Sziasztok! A mai videóban szeretném mutatni nektek, hogy tudtok összehozni egy PC-t okos tévével, méghozzá egy program segítségével, a Servióval, és a mai videómban ezt mutatnám be nektek. Na hát akkor lássunk is neki. Linkelni fogok nektek a videó alatt, ahonnan le tudjátok tölteni ezt a Serviót, méghozzá a full verziót, mert a hivatalos oldalról is le tudjátok tölteni, csak az egy 14 napos próbaverzió, majd utána, hogyha teljesre akarjátok használni, akkor fizetni kell érte. Én ezt most megoldom nektek, hogy ne kelljen. Amúgy a program tökéletesen működik, hát nézzünk és akkor álljunk neki, hogy hogyan is lehet ezt. Na hát akkor megnyitjuk a Servio mappát, és feltelepítjük ugye az exe-t. Én a videó kedvéért ezt letöröltem nektek, hogy most be tudjam mutatni, hogy hogyan is működik. Ugye akkor minden next. Igazából ti tudjátok, hogy hova szeretnétek telepíteni. Én C program files-ba mehet is bele. Itt minden legyen kipipálva, és akkor install. Na hát, hogyha ez megtörtént, akkor finish, és megkeressük, hogy hova is telepítette. Ugye én most beletettem a C program files-ba, és ugye itt is van a Servio. Krekkelés az úgy működik, hogy ezt a Servio jar nevezetű fájlt belemásoljuk a lib mappába. Áthúzzuk. Oké, és felülírás. Kész. Ennyi. Ennyi lenne a program telepítése. Ha ez megvan, akkor megkeressük itt a startnál a Servio mappát, rákattintunk a Start Servio szerverre. Az a lényeg, hogy ez fusson, mindenképpen másképp nem indul el a szerver. Ha nem fut a szerverünk, akkor mindjárt megmutatom nektek, hogy mit mutat. De hogyha fut a szerver, akkor utána tudjuk ezzel a Servio konzollal megnyitni a programot. Nos, megnyílt a program. Itt tudjátok, hogy fenn a jobb felső sarokba átállítani a nyelvet, mert mivel ugye nekem már előbb telepítve volt ez a program, így már magyar, de angolul nyílódik meg, és itt majd meg tudjátok keresni a magyar nyelvet. Igen, magyar programról beszélünk. Na, hát akkor ugye itt a fő oldal, ami itt leírja, hogy korlátlan licensz, és akkor ennyi nap múlva jár le nekünk. Hogyha valamit rosszul csináltunk, akkor ez itt 14 nap múlva fog lejárni. Na, akkor állapot. Itt leírja, hogy milyen állapot van. Hogyha csatlakozol a szerverre, akkor itt fognak kiírni, hogy milyen készülékkel csatlakoztál rá, milyen porttal, bla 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 bla. És ami nekünk kell, ez a média gyűjtemény, mivel hogy itt tudjuk megosztani a mappákat, hogy mit lásson a program, majd utána, hogy mit lásson a tévénk. Na hát akkor nincs más dolgunk, mint hozzáadni fájlt. Egy pillanat, mindjárt belevem, hogy látszódjon az egerem is. Na, elméletileg most már látszik. Ugye itt a hozzáadással tudunk hozzáadni. Ki tudjuk válaszolni, hogy zenét szeretnénk, videót vagy képet. Én most videót fogok hozzáadni, és akkor skipipálom, tarlózás, megjeleníti a meghajtóimat, és akkor C meghajtó filmet szeretném hozzáadni, leokézom, és akkor oké. És megjelent, hogy C film. Hogyha ez megvan, míg hogyha szeretnénk hozzáadni, hozzáadás, videó, D meghajtó, egy picit gondolkozik a program, itt amúgy látjuk, hogy itt tekeri, és akkor ugyanúgy a filmeket hozzá akarjuk adni, legörgetem, oké, és akkor ismét egy oké, és akkor most már látszik, hogy hozzá van adva két mappa, C film, D film, mentés. Hogyha ez megtörtént, ezt le is mentette. Na hát körülbelül ennyi lenne, és akkor mutatom itt megjelenik, hogy miket adtunk hozzá, itt most szépen sorba, és akkor itt az üdvözlő résznél, itt szépen hozzá fogja adni a filmeket. Ahány filmet adtunk hozzá, annyi fájl lesz majd itt. Ugyanígy a zenéknél, ugyanígy a képeknél, ahány képet, ahány zenét adunk hozzá, az itt ki fogja írni. Ez egy picit az első használatnál egy kicsit azért időigényesebb, várnunk kell vele. Nos, még hozzáadja a filmeket a programhoz, addig bemutatom nektek, hogyha például nem fut a szerver, akkor, ott volt, ha nem fut a szerver, hiába akarjuk indítani a programot, ki fogja nekünk írni, hogy nem tud csatlakozni a szerverhez, mivel hogy futtatnunk kell. Szóval akkor, hogyha ezt a szöveget írja ki, akkor nem fut a szerverünk, akkor bezárjuk a programot,
minden programfájl, Servio, ahogy előbb is mutattam, Start Servio szerver, és akkor utána már, hogyha rákattintunk újból a programra, akkor már szépen be fogja tölteni nekünk a programot, és akkor az előbb, ahogy mutattam, így majd szépen hozzáadogatja a fájlokat. Nincs más dolog, bekapcsoljuk a tévénket, és itt a forrásnál már meg is jelenik ott a Servio egy mappa, és akkor azt kell kiválasztanunk. Hogyha ezt kiválasztjuk, akkor be fogja tölteni itt a PC-nket, és akkor, ahogyan előbb már hozzáadtuk a videót, rá kell mennünk a videóra, és akkor itt a folders mappá, hoppá, most rosszra mentem rá, de itt is meglátjátok a Movies-ba, de folders mappában itt már megnyitja nektek mind a két mappát, amit hozzáadtunk, ezt a film meg plusz a films mappa, ugye C meg D meghajtó, és akkor még nem töltötte fel a program az összes filmet, de már itt a filmekben is megjelennek, hogy amik benne vannak. És már semmi más dolgunk nincsen, csak rá kell igazából kattintanunk a kiválasztott filmre, és már be is hozza nekünk a filmet, amit szeretnénk nézni. Igazából nem egy bonyolult dolog. Elmondanák, hogyha esetleg ez a Servio ikon nem jelenik meg, akkor úgy tudjuk elérni, hogy megjelenjen, hogy vagy újraindítjuk a gépet, és ugye a gépen közben fut a Servio programunk, és megjelenik, vagy hogyha akkor sem, akkor leállítjuk a szervert, mármint azt, ugye ott volt az a Start Servio szerver, rámegyünk, hogy az alatta lévő ikonra, hogy Stop Servio szerver, majd egy picit várunk, Start Servio szerver, de közben van kapcsolva a tévé, és majd megnyitjuk a Servio ikont, és igazából csak ennyinek kell, és az a lényeg, hogy a program közben fusson. Szóval elindítottuk a Servio-t, szervert, a programot, és akkor itt már a tévé látni fogja. Itt rá is közelítek nektek, hogy ez a Servio szerver, ez az ikonja. Na hát, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ennyi lett, hogy bármi kérdésetek van, alul tegyétek hozzá a videóhoz, és hogyha tudok benne segítek. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek.